Köszönöm, kedves nézőinket, újra Inter Milán rangadó a San Siro-ba, egy barátságos mérkőzés. Már egy ilyen rangadó lehet barátságos. A Milán kezdi a mérkőzést. Antonininél a labda. Védor. Nem jut el Robinhohoz a labda. Milito. Mazzini. Odaíveli Eto'o, azért pedig lesen van. Bizony. Messa, Abate, Thiago Silva, Ecce Robinho, Pato, Milito, Eto'o, utolérjét Abate, Boateng, Alexandre Pato, Samini, Védor Antonini. Nem tudja áthagyni magát Maikonon, Zanetti. Viszont ő nem éri el a labdát. Antonini, Thiago Silva. Boateng. Abate. Robinho, Védor. Az jó, és hogy kicsit hosszú a Julio César. Lucio. Mazzini. Maicon, jól passzolja a Mazzininak, ez már lévő helyzet, és mit csinál. Antonin most passzolta oda. Ezért nem is tudom, mit lát Mazzini a csapattársától. Samini, Pato, Abate, az azt, kihúz. Mazzini. Eto'o, az már lévő helyzet, Eto'o lő, föglek. Beadás, és kapufó! Hozta mindenit, és még ott van, és rávetődik Abbiati, és mi a szar? 11-es. Hihetetlen. És itt sárga lap, és nem számnak, hogy örüljön még a Milán. Nézzük. A kis szánta menje, hoppáska. Nem is láttuk, ezt elvágta. És ilyen Milito büntetője egybe is vágja. 1-0 az Internacionale. Diego Milito, 20. perc. Azt a mindenit, a kis Rufinhoja. Nagyon szép volt. Nagyon szépen bevágta. Én nem arra mondtam, hogy egy kis Rufinho, nem arra mondtam, hogy nem ilyen tömegben ott elszedett egyszer csak egy kiút. Azt, hogy nem veszi ezt a játékvezető, aztán mégiscsak meglepődve látta, hogy még sárga lapot is kap azért. Hát, nem is tudom, ez a Milán, ez néha elképesztő miket művel. Na mindegy, Eto'o közben megint csak mehet kapuja, Eto'o már lövőjegyzett, Eto'o, miért nem lövi el, Eto'o, most lövi el, fogja Abbiati. Hát egyszerűen nem tudták utolérni, tehát még futó képességekkel is baj van, és Abbiatinek a szemmértékével is baj van, nem tudja, hogy hova dobja a labdát, inkább kidobta. Elképesztő. Az egy előnyszabály, amit nem használ ki az Inter, és ez egy jó labda, Cassano, Robinho, Pato, nézzük, mit csinál a Milán ezzel a kontrával. Patónak még mindig megvan a labda, Robinho jól teszi rá Abatinak, de nem olyan gyors, mint Cristian Chivu. Bár fiatalabb 2 évvel. Na, Pato kapja meg a labdát, Abate visszagurítja, konkrétan ezt megint cseszhetik, ezt a kontrát. Hűz lesz a beadó szituációt. Eto'o, Mazzini, Maiconnak teszi vissza, jobban játszik az Inter, ezt mindenféleképpen látjuk, és ki kell emelni Mazzini közben helyzetben, Abbiati óriási védett. Na, jó van. Interesekben nincs hiány. Jön a beadás, kifejelik. Eto'o begyűjti a labdát, Abate.
Abáttal képviselő nem olyan gyors, nagyon jó védek, nagyon jó mozog a védelemben, úgyhogy mindenképpen dicséretet érdemel. Robinho adja Pátónak, de viszont Pátót utoléri Cordoba, és Pátó ezért el is tünteti Cordobát. Csincs, Inter szabadrugás. Maicon. Zanetti, Pazzini. De ugye Eto'o csúsztatja, hogy micsoda játék! 2-0 állt az Inter. Diego Milito, 38. perc. De mekkora játék volt, azt a mindegy. Pazzini, Eto'o tovább csúsztatja, és teljesen belül van Milito, be is vágja. 2-0 lesz az Inter. 2-0 lesz az Inter. Hát apám Milán rajongó, hát ilyen szerencsétlen játékot is már rég látott az ő csapatától. Hihetetlen. De hát ez egy iskola játék volt, és miközben Milán helyzetecske. Közben mindjárt Inter kontra lesz belőle. Na, ezt megkapja. A második sárgát kiállítja a játékvezető. Elképesztő jó főideje van a Milánnak. Nézzük meg, Nesta mit csinál. Hát felvágja ezt, hát nyilvánvaló. Hát ez második sárga. Ember hátrányban a Milán egyik legfontosabb védőjét veszíti el. Az AC Milán. Zanetti passzolja le Maiconnak a labdát. Maicon betör a 16-oson belőle, kifeli Abate. És 45. percen járunk már, hogy mennyi lesz a hosszabbítás. Kapufa közben, mekkora helyzet volt. Azt a mindenit. És mellé. Csúnya mellé azért. Nézzük meg. Abate, Boateng. Hát valamit változtatni kell a Milánnak a második félidőre. Ez egy jó labda mondjuk a Robinhónak. Letelik a hosszabbítás, és szerintem már az első félidőben Eto'o kap egy remek labdát, Eto'o, Abate, büntető lesz belőle. Szegény Abate. Gyorsabb volt nála Eto'o, és utána rúgott. Ajjajajajaj. Teljesen jogos a büntető. Diego Milito bevágja ezt is. 3-0 előtt az Inter kiüti a Milánt már az első félidőre konkrétan. És emberelényben is van már az Inter, ugyebár. Innen nem igazán lehet visszakapaszkodni. Itt már csak a csoda segíthet, mondhatnánk. Robinho próbálkozik meg az első félidőben, Flamini, Pátó, helyzet, Julio César fogja. És ez volt a legveszélyesebb Milán próbálkozás az első félidőben, ez mindent elmond. Itt a vége az első félidőnek, 3-0 előtt az Inter, nagy bajban a Milán, illetve óriási bajban, ugyanis Nesta sincs, ugyanis őt kiállította a játékvezető. Mindjárt folytatjuk a második félidővel.